Jó. Nálam mindenki régebb óta csinálja. Köszönj be, Márk. Jó reggelt kívánok, ez egy szép kis április vasárnapi Győri barát építés. Vasárnap, igen. Vlog. Köszönj be, Oliver. Szóval, jó régen volt bármiféle építkezős videó, és ennek az oka az, hogy március óta az összes építkezést most ebben a videóban fogjátok látni, ami nem olyan sok, mint gondolnátok, viszont azért így is dolgoztunk eleget. Szóval lett még egy alternatív induló, ami kivisz a főnyomra, a teljes főnyomot felújítottuk. Lett egy step-upunk, ami kezdetben nem volt túl nagy, viszont később jóval nagyobb lett. Úgyhogy nézzük is meg, mit alkottunk mi, és esetenként a másik építők. It's all the same, some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my broken heart. Az meg! Nobody's gonna save and oh my Jó, miért vipeltem? So come on, let me show you. Jó. It's all the same, some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my broken heart. Nobody's gonna save and oh my broken heart. So come on, let me show you.
Jó, működik, srácok! Működik! Tökéletes! Mi a szar? Akkor jó van. Működik! Azt a rohadt. És igazából ez a videó ennyi is lett volna, amit viszont megígérhetek, hogy lesznek még ilyenek, részletesebb sztorikkal, akár más helyekről is, adott esetben jóval komolyabb elemekkel, de ennyire azért ne szaladjunk előre. Úgyhogy mint mindig, találkozzunk a legközelebbi videóban. Addig is, sziasztok!